Egy magyar artista osztály pekingi tanulmány ösztöndíjban részesül, komoly rostavizsgák után 12 növendék felvételt nyert. Ajma? Hála az Istennek. Én meg tudnád csinálni, akkor mindenki ezt csinálná körülbelül, mert olyan egyszerű lenne. Tűrni kell, bírni kell. Főként bizonyítási vágy van, hiszen kiskoromban artista akartam lenni, és nem hittek nekem. Leginkább a fájdalmak és a koncentráció, hogyha valami nem sikerül, akkor nem ott hagyni, hanem folyamatosan építeni, hogy egyre jobb legyen. Felszabadultnak érzem magam. Nekem ez úgymond a szabadságot jelenti, és minden percét imádom, élvezem, amit csinálok. Fogalmunk se volt arról, hogy egy évre, vagy akár tovább elsodor mindent a járvány. Semmit nem tudok elolvasni, azt sem tudom, hogy hol vagyok. A tényleges reprezentáció. Igen, itt kijelentve. És még most mi is idejöttünk, plusz 9-en. Olyanokat tudnak, hogy hűha. Kössük fel a gatyát. Úgy gondolkodok erről, hogy egyszer nekem is menni fog, hanem most később. Az összefogás legendás. Így feldobtak minket jó magasra, és olyan jó volt. А так дети, что на Украине, что в Будапеште, в Венгрии, они одинаковые студенты. Культура має таку особливість, що вона взагалі поєднує людей. Főként a siker, és a legvégén a taps, plusz az odavezető út.